Köszönöm szépen, elnök úr! Amennyire lehet, igyekszem kimerítő lenni. Először is megköszönöm mindenkinek a hozzászólását, aki elmondta, hogy mi a miniszterelnök dolga. Köszönöm szépen, igyekszem. A időkorlát, meg az egész vita, amit zajlik, és ami, ha jól értem, majd még folytatódni fog. Azt hiszem, hogy értem az önök nézőpontját. A kormány nézőpontjából másképpen van. A kormány vissza akarja adni azt a jogot, hogy ne a kormány, hanem önök döntsék el, hogy mikor van vége a veszélyhelyzetnek. Nem elvenni akarunk, vissza akarom adni. És azért akarom visszaadni önöknek, mert olyan döntéseket kell majd hozni, hogy nem akarok utána vitázni arról, hogy most akkor van jogunk vagy nincs. Bármelyik pillanatban a parlamentnek abban a helyzetben kell lennie, hogy visszavehesse a kormánytól a döntésjogát. Én nem kérem se egy hétre, se 2 napra, se 90 napra. Félreértik a helyzetet. Nincsen szükségem fix határidőre. Holnap reggel visszavehetik, ha úgy látják. Lesznek döntések, amikor majd önöknek eszükbe fog jutni. Tehát azt akarom önöknek mondani, hogy a döntések mögötti fedezetnek, parlamenti fedezetnek folyamatosnak kell lenni. Minden nap. Mert önöknek minden nap meg lesz a joguk, hogy azt mondják, hogy eddig és ne tovább. Minden nap. Következésképpen, miután a becslések persze elkérnek egymástól, de szeretném jelezni, hogy önök, mi, mindannyian együtt, 90 nap múlva sokkal rosszabb állapotban leszünk, mint most vagyunk. Erre készüljenek föl. Félreértik a helyzetet. Nem arról beszélünk, hogy 90 nap múlva majd összeülünk, és megvitatjuk nyugodtan, hogy véget érte a válsághelyzet. Ha a védekezés sikeres, akkor a járvány elnyúlik. Mert a célja a védekezésnek, hogy a terjedését lassítsuk. Nem azt akarjuk, hogy hirtelen mindenki beteg legyen, átessen ezen az egészen, mert ha ez bekövetkezik, akkor olyan mennyiségű beteg zúdul az egészségügyi ellátórendszerre, hogy nem tudjuk az embereket ellátni. A mi feladatunk, amivel mi foglalkozunk, és én személy szerint, hogy megtervezzük azt az útvonalat, a fertőzésnek azt az útvonalát, amit ugyan megállítani nem tudunk, vakcina nincs, eltüntetni sem tudom. De meg kell tervezni azt az útvonalat, hogy úgy haladjon a terjedése, hogy közben egyetlen pillanatra se mondja fel a szolgálatot az egészségügyi ellátórendszer működése. Ezt hívják Olaszországnak, ami ott bekövetkezett. Ezt kell elkerülni. Tehát ez az ív hosszabb lesz. Minél inkább lassítani tudjuk a terjedést, a baj, amiben leszünk, az egyre hosszabb lesz. És az nem 3 hónap lesz, kedves barátaim. Tehát mindenkit arra szeretnék kérni, hogy nekem ne adjon, és a kormánynak se adjon fölhatalmazást 3 hónapra. Ezzel a munkával megbíztak, veszélyhelyzetben vagyunk, fogadják el ezt a törvényt, és utána, ha a törvényt elfogadták, bármelyik nap visszavehetik a kormánytól azokat a jogokat, amelyeket egyébként a válság kezelése érdekében gyakorlunk. Vissza akarjuk adni önöknek, és nem elvenni akarjuk. Az egy másik dolog, azt én megértem, hogy az önök logikájában ez azért nem jelent sokat, mert egyszerű többséggel lehet ezeket a döntéseket meghozni. És mint hallhatták, itt egyszerű többség van ezen az oldalon, sőt 2/3. És az önök számára a parlamenti döntés nem jelent garanciát, de ezen nem tudunk segíteni. Mert az emberek a választásokon ezeket az arányokat jelölték ki. Következésképpen a kormányzat fölötti parlamenti garanciát ez a többség jelenti, és nem az a kisebbség, tisztelt hölgyeim és uraim. Tehát amikor majd dönteni kell, akár ha az önök koncepció lenne, akkor meghosszabbításról, akár az én véleményem szerint arról, hogy visszavegyük-e vagy ne és mikor, azt ez az oldal fogja eldönteni, mert övék a többség és övék a felelősség, és nekik kell majd a felelősséget vállalni. Örülünk az együttműködésnek. Köszönjük, ha támogatnak bennünket. Örömmel fogadjuk a tanácsokat, a biztatást, mindent örömmel fogadunk. De ezt a válságot önök nélkül is meg fogjuk oldani. Ha most nem szavazzák meg, akkor is meg fogjuk oldani. És a kedvezményeket fönt fogjuk tartani. Hogy időben észleltük-e a vírus terjedését, vagy nem, ezt valóban majd inkább vitassuk meg az egész helyzet után, csak javaslom, hogy valami tisztességes mércét választanak majd. Ez lehetséges, mert Európa minden országa ettől a bajtól szenved. Meg tudják majd nézni, és meg fogják látni, hogy az, ha nem is az elsőként, bár az sem lehetetlen, de az elsők között hirdettük ki a veszélyhelyzetet, és minden fontos lépést az elsők között hoztunk meg egész Európában, de valóban ez egy későbbi vita. És az előző miniszterelnöknek se dobom vissza a labdát, hanem megköszönöm, hogy
gazdasági válságkezelési tanácsokat adott nekem. Ugyanakkor azt a mondatot fontosnak tartom, ami itt elhangzott, és ami úgy hangzik, hogy most önök az ellenzék soraiban azért harcolnak, hogy Magyarország maradjon működő, demokratikus jogállam. A maradjon szóra szeretném felhívni a figyelmüket. Eddig azt hallottam itt, már nem tudom hány év óta, hogy nem működő, nem demokratikus és nem jogállam. Most látom, azért harcolnak, hogy maradjon működő, demokratikus jogállam. Az intézkedések volumene elegendő-e vagy sem, eddig megteszi. Nem lesz elegendő, újabbakra lesz majd szükség. De lekicsinyelni azokat a döntéseket, amiket eddig meghoztunk, és lekicsinyelni azt a változást, amit az emberek életében jelent, szerintem nem helyes. Az összes kamat és az összes kamat és tőketörlesztés, amellyel a vállalkozások és az emberek egy évben a bankszektor felé tartoznak, tehát kifizetik, egy év alatt kifizetnek, az 3600 milliárd forint. Miután március közepén vezettük be ezeket az intézkedéseket, mert hogy nem kell ezeket fizetni, elment az évből 2,5 hónap, azt le kell vonni. De a többi része ennek a 3600 milliárd forintnak az ebben az évben mind ott marad az embereknél. Ez valahol a GDP 6-7%-a körüli összeg. Nem mondják már, hogy ez kevés, vagy ha igen, akkor értsék meg, mi az, hogy GDP, és minek mi az aránya, és mik a nemzetközi arányok. Erre azt mondani, hogy kevés, ha nem rossz indulat, és most föltételezem, hogy nem erről van szó, akkor tájékozatlanság. De abban egyetértek, hogy még újabb és újabb döntésekre lesz szükség, és ezeket meg is fogjuk hozni. Többször elhangzott, hogy bezártuk az iskolákat. Helyzet a következő. Nem zártuk be az iskolákat. Ne terjesszenek valótlan híreket. Az épületeket se zártuk be. Se az iskolákat, se az épületeket. Az oktatás átállt egy másik rendre, egy digitális rendre. Az épületek nyitva vannak. Az igazgatónak minden nap be kell mennie, és annyi tanárnak helyben kell szolgálatot teljesíteni az iskolákba, hogy épp a tegnap kiadott utasítás szerint 5 fős csoportokban a beadott gyermekeket képes legyenek őrizni és oktatni. Tehát ma az a helyzet, hogy az a szülő, aki nem tudja otthon őrizni a gyerekét, az beviheti az iskolába, mert szemben azzal, amit önök mondanak, nyitva van. És ott garantálva van, hogy a gyereket egészséges körülmények között nem nagyobb, mint 5 fős csoportokban megőrzik és oktatják. Nincs szünet, nem állt le a tanulás, nem vesztették el a gyerekek az évüket. Van esély az érettségire. Ne plántáljuk magunkba azt a képzetet, hogy az előttünk álló hónapok tanulmányi eredménye eleve értéktelen. Nem. Tanulás van, tanárok vannak, és ha otthon nem megy, akkor be lehet vinni a gyereket az iskolába. Tegnap rendeltük el, az iskolai megőrzés nem lehet nagyobb, mint 5 fős csoportokban. Mikor kell szétosztani mennyit és kinek védőfelszerelésből? Nagyon fontos kérdés, itt többen is felvetették. Az operatív törzs minden ülésén foglalkozunk ezzel a kérdéssel. Tájékoztatásként mondom önöknek, hogy azt, hogy mikor, kinek és mennyi védőfelszerelést lehet adni, azt 3 tényező határozza meg, annak az együttese. 3 dolgot kell figyelni. Az egyik, hogy mennyi van raktáron. Egyáltalán mennyi eszközünk van. A második, hogy a betegek várható száma hogyan alakul. Nem ma mennyi van, mennyi lesz holnap után, meg 3 hónap múlva, és minél sikeresebb a védekezésünk, annál hosszabb ideig. És a harmadik, hogy mennyi az egészségügyi dolgozók száma. És ettől függően tudjuk megmondani mindennapos döntésekkel, hogy melyik nap, melyik egészségügyi dolgozó milyen védőfelszerelést kap. Maszkot, szkafandert, ilyen állarcot, amolyanat, mikor mit. Ez egy folyamatos katonai művelet. Készletgazdálkodás van. Ezt kell mérlegelnünk, hogy melyik nap kinek mennyit adunk. Szeretném jelezni, hogy egy sorrendet jelöltünk ki. Intenzív ágyak mellett dolgozó orvosok és ápolók. Utána azok, akiket behoznak koronavírus gyanúval. Utána azok az egészségügyi dolgozók, akik nem koronavírusos intenzív ágyaknál dolgoznak. Utána azok, akik a kórházakban dolgoznak. Aztán a rendőrök, aztán a katonák, aztán a közigazgatás. De katonai rendben, amennyi van, egy logika szerint kell ezzel gazdálkodni.
Lehet ez ellen hangulatot kelteni. Lehet mondani, hogy nem jó, meg több, mindent lehet. De még egyszer mondom, aki dönt, annak 3 körülményt kell figyelembe vennie. Hogy fut föl és le a betegség, mennyi eszköz van, és mennyi egészségügyi dolgozót kell ellátnunk. Legjobb tudásunk szerint ezen kombináció alapján hozzuk meg minden reggel a szükséges döntéseket. Nem viccelődök, mert a helyzet nem alkalmas rá, de Szabó Tímea képviselőtársamnak mondom, hogy azt a mondatát, hogy ne szédítsük egymást, azt fogalmazza úgy, hogy csak a saját nevében hangozzon el. Nekem nincs ilyen szándékom, hogy elszédítsem a képviselőasszonyt. Őszintén és egyenesen beszélek. Arra a kérdésre, hogy mennyi egészségügyi dolgozó fertőződik meg, ami egyébként a készletgazdálkodásnak szintén egy fontos eleme. Az úgy hangzik, hogy Kínában az egészségügyi dolgozók 4%-a, Olaszországban pedig a 10%-a fertőződött meg. Tehát nem csak készletgazdálkodásunk van, hanem létszámgazdálkodásunk van. Minden nap kiszámolja az operatív törzs, hogy a várható beteghez pontosan hány orvosra van szükségünk, kit kell frontvonalba küldeni, kit kell hátrahozni, hogy kell őket pihentetni, hogyan kell majd pótoltatni a kiesőket, azok hol laknak, honnan, hova kell őket vezényelni, ha az ország másik részére vezényeljük majd őket, nem a máról beszélek, hanem ami előttünk van. Hol fognak lakni, hogy esznek, és így tovább. Még egyszer mondom, katonai mozgósítási terv szerint haladnak a dolgok. Én azt kérem önöktől, hogy ne keltsenek ez ellen hangulatot, higgyék el, ezek megfelelő módszerek alapján kidolgozott, logikus rendben rendezett, logikus rendben összefogott védelmi intézkedések. Az a vélemény, hogy tesztelni a WHO ajánlása alapján kell, az igaz. De hát azt szerint tesztelünk. Itt ezt követelik, hogy ezt tegyük. Ne követeljék. A WHO által előírt, ajánlott tesztelési rendet követjük. Kijárási tilalom. Legyen-e kijárási tilalom? Van, aki ezt követeli, talán a Jobbik követelte, hogy legyen kijárási tilalom. Ezt a lehetőséget mérlegeljük. De elsősorban azt mérlegeljük, hogy a különböző kijárási tilalomfajták közül melyiknek lehet értelme. Különböző országokban különböző dolgokkal próbálkoznak. Ne üljenek föl a sajtóhíreknek. Amikor azt hallják, hogy valahol kijárási tilalmat rendeltek el, az nem azt jelenti, hogy az emberek nem mehetnek ki az utcára. Olvassák végig. Ott mindenhol leírják, hogy ki, mikor, hogyan, miképpen mehet. Teljes kijárási tilalom, tudom, hogy nem kívánatos, valószínűleg nem is lehetséges. Értelmes vita szerintem az, hogy legyen-e, és ha igen, milyen fajtájú legyen. Ezen lehet gondolkodni. És azon is lehet gondolkodni, hogy kit kell kitől elszeparálnunk, elszigetelnünk. Hogy mindenkit mindenkitől akarunk elszigetelni, vagy a veszélyeztetett csoportokat akarjuk elszigetelni. Ugyanis sokan vagyunk, akiket majd meg fog fertőzni a vírus, egyébként valószínűleg észre sem veszük, vagy ha igen, betegek leszünk, és 14 nap alatt meggyógyulunk. De vannak azok, akik nem így, nem ebben a cipőben járnak. Megfertőződnek, ők lesznek az intenzív ellátásra szoruló betegek, kórházba kell őket vinni, és kérdéses, hogy túlélik-e, mint hogy heten nem élték túl. Tudjuk, hogy melyik ez a 2 sérülékeny csoport egyelőre, mert minden tudásunk azért korlátozott, tudományos bizonyosság érthető módon semmi mögött nincsen. Tudjuk, hogy különösen veszélyeztetett csoportok azok a betegek, akik még nem öregek, de betegek, bizonyos immunhiányos betegségben szenvednek. Ők veszélyeztetett csoportot képviselnek, függetlenül az életkoruktól. És veszélyeztetett korosztályhoz tartozik, vagy csoporthoz tartozik mindenki, aki 65 év fölött van. A 80 fölöttiek pedig különösképpen. Majd amikor arról gondolkodunk, mint hogy mi tesszük, hogy kitől kell elszigetelni, mert a kijárási tilalom arról szól, hogy elszigeteljük egymástól az embereket, akkor majd gondolkodni kell arról, hogy mindenkit el akarunk szigetelni, vagy csak a bajban lévő csoportokat akarjuk elszigetelni. És ha igen, mennyi időre? Egész nap? Vagy bizonyos időre nem? Ezek nem olyan egyszerű kérdések, mint az ember fel, és vezessék be a kijárási tilalmat. Több komolyságot szeretnék kérni ebben az ügyben. Gondolkodunk ezen, megfontoljuk, követjük a tapasztalatokat, és azt is nézzük, hogy melyik országban mi működött. Különösen követjük az osztrák tapasztalatokat, múltkor már elmondtam, hogy miért éppen azt. Ami a gazdasági javaslatokat illeti, most nem akarok megnyitni egy gazdaságfilozófiai vitát, de az itt felvetett javaslatok nagy része megszorítást követel. Egy másik része pedig olyasmit követel, ami további munkahelyek 10 és 100 ezreinek megszűnéséhez vezetne, ha megfogadnánk, de nem fogom.
Kifejezetten munkahelyvédelmi terveket készítünk, meg fogjuk védeni a munkahelyeket, növekedéspártoló intézkedéseket akarunk hozni, és nem segélyt akarunk adni az embereknek, hanem azt akarjuk, hogy segély helyett munkából éljenek. Lehet, hogy most 3 hónapig, vagy 2 vagy 1 hónapig, ki tudja kinek mennyi. Majd munkanélküli segélyből kell élni, aki elvesztette az állását. De az én célom az, hogy a munkanélküli segélyből minél hamarabb visszajöhessen. Ezért minden pénzt arra fogunk fordítani, hogy a munkaadók tudjanak munkát adni az embereknek, mert az segíti meg őket, nem pedig az segély. Úgyhogy a magam részéről ezeket a javaslatokat, amelyek a megszorítás irányába mutatnak, nem áll módonban elfogadni. A hatósági ár. Ezzel a kérdéssel is foglalkoztunk. Különösen a hatósági árnak azzal a lehetőségével, ami a védőfelszerelésekre vonatkozik. Itt a következő a helyzet. Amiket mi gyártunk védőfelszereléseket, az mind kell az egészségügyben dolgozók és a rendvédelemben dolgozók számára. Tehát állami gyártásból mi sem maszkot, semmilyen más védelmet nem tudunk piacra dobni. Értelemszerűen a hatósági ár azokra a termékekre vonatkozik, amelyeket a piacon lehet megvásárolni, mondjuk a patikába. A probléma az, hogy miután ilyen gyártás itthon nincsen, mert ha lenne egyébként magángyártás, már rég állami kézben lenne, magunk között legyen mondva, de nincsen. Ezért gyakorlatilag azok a termékek, amikre önök be akarják vezetni a hatósági árat, külföldről érkeznek be. És semmilyen eszközünk nincs a tényleges beszerzési ár befolyásolása. Ma ezt kiszámoltuk a operatív törzsülésén, és félünk attól, hogyha hatósági árat vezetünk be mondjuk a maszkokra, akkor egy olyan helyzetet idézünk elő, hogy azon az áron, amit mi megfogunk, egyetlen patikus se fogja behozni, és nem fogja árulni. És az önök remek javaslata a hatósági árról azt fog eredményezni, hogy egyetlen maszk sem lesz kapható az üzletekbe. Ezt akarják. Gondolják ezt át. Mert egy ilyen esetben, amikor a külföldi ár fölé megy az itthoni hatósági árnak, akkor 2 lehetőség van. Vagy feketéző lesz a patikusból, mert más áron adja, mint ahogy a szabályok azt előírják, vagy egyszerűen nem árul. Tehát szépen hangzanak ezek a javaslatok, én szimpatizálok azzal, hogy ott, ahol szükséges, és értelme van, ott vezessünk be hatósági árat, de ne követeljenek olyan hatósági árat, amely akadályozza a védekezést, és elveszi az emberektől a védekezés lehetőségét, és a Jobbik javaslata ilyen, az rossz az embereknek, ezt nem tudom támogatni egyelőre. Minden javaslatot tudjuk támogatni, válaszolom ezt a szocialista párt képviselőjének a fölvetésére, leszámítva azokat, amelyek legjobb meggyőződésem szerint gyengítik a védekezést. Egyetlen javaslatot sem támogatok, mert az a meggyőződésem, hogy gyengíti az ország védekezési képességét. Valaki használta a felhatalmazási törvény szót, ne tegyék, nem ez van ide beterjesztve, rossz emlékű szó ez. Nem áll szándékomban felhatalmazási törvényt beterjeszteni, nem is erről van szó. A román megoldásokkal kapcsolatban, mert valaki ezt javasolta, ott óvatosságra szeretném önöket inteni. Romániában létezik a sürgősségi kormányrendelt intézmény, nem kell bevezetni semmit. A kormány olyan kérdésekben is, amely egyébként törvényalkotási tárgy. Törvényalkotási tárgy. Sőt, még sarkalatos törvényeket is a román kormány saját hatáskörben módosíthat és alkothat. És csak annyi kell, hogy békeidőben, óvatosan a román ötletekkel, békeidőben. És utána 6 hónapig azok hatályban vannak. És 6 hónap után kap lehetőséget a parlament, hogy ha akarja, kihúzza őket. Ezt akarják. Ne hivatkozzanak ilyen javaslatokra, nem jó javaslat, tisztelt Jobbik. A demokrácia érdekében ezt vonják vissza. A béremelésekről azt szeretném mondani önöknek, hogy ezek nyilván mind indokoltak. Minden béremelési igény. Magyarország bár az elmúlt években sok területen lépett előre, de még nem vagyunk ott, ahol szeretnénk lenni. De mégis fontolják meg, biztos, hogy most van ennek itt a helye meg az ideje, hogy bérharcot kezdjünk Magyarországon? Nem annak van itt az ideje, hogy minden erőnket a munkahelyek megvédésére és új munkahelyek létrehozására fordítsunk. Meggyőződésem, hogy aki itt most bérharcot nyit, az eltéveszti, félreérti az időt és a helyet. Ezért félreérti a lehetőséget is. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, végezetül az ellenzéki képviselők a félelmeikről beszéltek. A parlamenti képviselők azok az ország vezetői,
talán a múltkor is volt módom erről beszélni. Nyilván az ellenzék és a kormánypárt felelőssége között különbség van, és nyilván a kormányban ülő parlamenti képviselők felelősségek között és az oda nem meghívottak felelősségek között is különbség van. Nekem nem is dolgom, hogy az ellenzék félelemmel kapcsolatos problémáiról beszéljek. De a kormánypártiakkal szemben azért van elvárásom. A helyzet most is nehéz, és még nehezebb lesz. És én azt szeretném, hogy mindegy, hogy az ellenzék mitől fél. Az legyen az ő dolguk. Nekem 133 bátor ember kell. Az ország 133 legbátrabb embere. És azok önök itt a kormánypárti oldalon, és ezért arra kérem önöket, hogy ne rendüljenek meg, ne hátráljanak meg, ne bizonytalanodjanak el, bármit mondanak, vigyék végig azokat a döntéseket, amelyek legjobb meggyőződésük szerint segítik az ország képességét. Legyenek bátrak! Végezetül, tisztelt Hölgyeim és Uraim, tisztelt képviselőtársaim! A veszélyhelyzet idején megmondtam, hogy ha jó, ha rossz hírek vannak, mindig tájékoztatni fogom önöket. Akkor is, ha jó híreket hozok, akkor is, ha rossz híreket. Közös védekezést kértem, és ilyenkor tartozunk egymásnak az őszinteséggel. Nehéz idők jönnek. Mindenkit arra kérek, szedje össze magát, és nőjön fel a feladathoz. Köszönöm szépen!